Na, sziasztok! Január 7-e van. Ebben a videóban elmondom és megmutatom, hogy egyrészt lehet-e és érdemes-e télen motorozni. Nagyon röviden a válaszom igen, és megmutatom, meg elmondom azt is, hogy szerintem neked ruházatilag, illetve a motort is hogyan érdemes felkészíteni ahhoz, hogy felhőtlen legyen ilyenkor is a boldogság a motoron. Tartsatok velem ma is! Onnan indult az egész gondolat, hogy engem már évek óta mindig meglep, amikor azt látom például a különböző motoros Facebook csoportokban, hogy így ősszel elkezdik írogatni az emberek, hogy na, nekem ez volt a szezonzáró motorozás, én már elraktam a gépet, stb. Aztán meg tavasszal, sőt sokaknak inkább csak nyár elején jönnek azok a bejegyzések, hogy ó, végre megkezdtem a szezont, elindítottuk a motoros szezont, és év első motorozása meg ilyenek, és nem értem, hogy egyáltalán mi értelme van ilyen szezonban gondolkodni. Tehát mi az, hogy motoros szezon? Nem az van, hogy amikor megfelelő az idő, akkor megyek. Én legalábbis így vagyok vele, hogy amikor olyan az idő, és mostanában télen is elég gyakran olyan az idő, szerintem legalábbis, majd elmondom azt is, hogy szerintem mi az olyan idő, amikor lehet motorozni, tehát mi a fenér kellene, hogy lezárjam a szezont. Igenis, szerintem télen is lehet menni. Na persze, nem úgy, mint nyáron, hiszen nyilván ilyenkor az útviszonyok meg az aszfalt hőmérséklete nem olyan, mint nyáron. Azzal együtt, hogy a motorokra gyártott gumik jelentősen jobb minőségűek és általában lágyabbak is, mint az autógumik, ezért is van az, hogy a motorra a két gumi jellemzően körülbelül annyiba kerül, mint egy autóra a 4. Tehát igazából ezek a jó minőségű gumik, meg ugye ezért is kopnak el a motorgumik gyorsabban, 10-15 ezer kilométer alatt, még egy autógumi 50-60-at is elmegy. De ez azt is eredményezi, hogy ilyenkor is alacsonyabb hőmérsékletnél is viszonylag jó tapadást lehet velük elérni. Nyilván fagypont alatti hőmérsékletben én sem megyek, mert egy jeges úton semmilyen gumi nem tud tapadni, tehát hogyha van rá esély, mit tudom én, 3-4 fok alatt, hogy akár csak helyenként is jeges legyen az út, akkor én sem szoktam elindulni, de olyankor, amikor akár 1-2 napig 4-5 fok van, vagy annál több, és ez mostanában elég gyakran előfordul a teleken, olyankor szerintem simán el lehet indulni. Nyilván ez nem a meleg aszfaltos kanyarvadászat ideje, amit nyáron megtehetsz, hanem ilyenkor óvatosabban kell közlekedni, de normális tempóval, a sebességhatárokat betartva, nyilván mint mindig, simán lehet közlekedni, és szerintem semmi veszélye nincsen ilyenkor. Nyilván normálisan odafigyelve kell közlekedni. Ami a biztonságot és a komfortot is jelentősen növelheti, az a megfelelő ruházat. Én arról nem akarok vitát nyitni senkivel, hogy kell-e a protektoros ruházat a motorra. Nekem van már egy korábbi videóm, amiben megmutattam, hogy hogy nézett ki az a ruhám, amiben kb. 70-nel egyszer elcsúsztam. Ez a Jackémnek a jobb válla, meg a jobb karja. Itt lent például. El kellett dobni, mindenhol szarrá kopott. Hogyha az akkor nem lett volna rajtam, akkor szerintem hónapokig kórházba lettem volna, így meg néhány zúzódással megúsztam. Úgyhogy motoros ruha kell, méghozzá olyan, amiben könyök, váll
hátprotektor is van a nadrágban, pedig csípő és tér, lehetőleg mindegyikből 2-es szintű. Erre szerintem nem érdemes spórolni, a motor árához, meg amúgy a motorozás költségéhez képest ez nem egy olyan nagy tétel, hogy vegyél egy biztonságos ruhát. Térre pedig érdemes olyan ruhát venni, ami lehetőleg szélálló és lehetőleg kivehető, illetve belerakható bélése is van. Szerintem a legjobban úgy lehet megoldani ezt a kérdést, hogyha van nyárra külön egy olyan ruhád, nekem jackim és gatyám is van olyan, ami hálós, és átereszti a menetszelet is abba a kánikulába, és ki lehet bírni. Térre pedig van egy olyan, ez szélálló és kivehető téli bélése is van, olyan a nadrágom is, hogy van külön egy szélálló bélése, meg külön még egy téli bélése. A téli most bent sincs, most kb. 10 fok van, ilyenkor még arra nincs is szükség. Szóval, hogyha van normális ruhád, akkor fázni sem fogsz. Nagyon lényeges még a megfelelő kesztyű. Az ember a kezénél nagyon hamar el tud kezdeni fázni, és igazság szerint azt utána nagyon nehéz visszahozni, úgyhogy egy megfelelően bélelt téli kesztyű mindenképpen kell. A markolatfűtés a motoron előnyös, meg hogyha fűthető a kesztyűd, az se rossz, hogyha nagyon hideg van. Nekem olyanom nincs, de igazából ilyen normális kesztyű elég lehet a normális hőmérsékleti viszonyokra, és azon kívül én még egyébként egy ilyen nagyon vékony műszálas, ilyen sapkaféleséget is szoktam a fejemre venni a sisakba. A sisak felvételét is segíti, egy kicsit melegíti és a fejedet, hogyha hideg van, bár én ezt nyáron is szoktam hordani, meg egyébként arra is baromi jó, hogy a sisaknak a belsejét ritkábban kelljen kiszedni, mosni, mert nem koszolód össze a fejeddel, úgyhogy ez filléres tétel, ilyen szerintem 4-500 forint volt Kínából rendelve. Érdemes szerintem egy ilyenre beruházni. A motoros jackiknek a nyaka, a gallérja általában így magas, és valami tépőzárral, vagy kapoccsal, vagy valamivel összezárul az ember nyaka körül, de azért télen ez nem mindig elég, ott az is nagyon kellemetlen tud lenni, hogyha itt a nyakadnál befúj a szél. Ezt nagyon egyszerűen egy ilyen csősállal ki lehet védeni, ez szintén filléres tétel, 1000-1500 forintért Kínából lehet rendelni, de nem sokkal többért már Magyarországon boltban is kapható. Egy ilyen is életet menthet akkor, amikor hidegben motorozol, nagyon-nagyon tudja növelni a komfortérzetet. És az szintén jelentősen tudja növelni a komfortérzetet, hogyha nem párásodik a sisaknak a plexie, ugyanis hát biztos tapasztaltad te is, hogyha mentél már 10-15 foknál hidegebb időben, hogy főleg kisebb tempónál, amikor a menetszél nem megy be a szellőzőn keresztül, és nem fújja le a párát a plexiről, olyankor a plexi nagyon hamar el tud kezdeni párásodni. Erre az ellenszer a plexi belseljébe belülre rárakható pára lecsapódásgátló plusz réteg. Ez itt jellemzően a legtöbb sisakhoz a Pinlock nevezetű cég gyártja, de vannak olyan sisakmárkák, akik ezt megoldják házon belül saját márkás termékkel. Nem tudom, hogy itt a képen mennyire látszik. Itt a plexi belsejében belül van egy plusz réteg, ami egy ilyen kis vékony szilikoncsíkkal hozzátömítődik a sisaknak a saját plexiéhez, ezáltal megduplázza a plexit, és ezáltal azon belülről sokkal kevésbé csapódik le a pára. Az fontos, hogy olyan sisakot kell venni, ami gyárilag elő van készítve ilyennek a fogadásához is, minden sisakhoz a saját plexiéhez illő formájú, kifejezetten ahhoz való ilyen betétet kell venni, de a legjobb, hogyha eleve olyan sisakot veszel, amihez gyárilag adnak is egy ilyet, és akkor azt 10-15 fok alatt berakod, egész télen bent lehet, én is így használom, és akkor sokkal kevésbé párásodik. És van még egy lényeges ruhadarab tulajdonképpen, a lábbeli. Én az elmúlt években egy bőr magasszárú motoros cipőt használtam, ami baromi jó volt egész évben, viszont télen azért ilyenkor a nadrágszára
elindul fölfelé, nyilván egész évben elindul fölfelé, csak nyáron nem zavar, ha esetleg a cipő szára meg a nadrág szára között van egy pár centi, hogy úgy mondjam, szünet, ahol kilóg az ember lába, mert semmi gondod nincs vele. Télen viszont akár ezen a néhány centin is eléggé könnyen meg tud fázni az ember, ezért idénre végre beszereztem egy ilyen magas szárú csizmát. Ennek látod, hogy olyan magas a szára, hogy a nadrág hiába csúszik fel, amikor a térded a motoron fel van húzva, annyira nem csúszik fel, hogy ne érjen össze a kettő. Ez is jelentősen tud javítani a komfortérzeten, főleg, hogyha megfelelően bélelt csizmát veszel, hogy ne fázzon benne a lábad. Ezen kívül még felmerülhet benned a kérdés, hogy oké, hogy te ruhával, csizmával, kesztyűvel, meg csősellal, meg pinlockkal, meg mindennel felkészültél a térre, de a motort is vajon fel kell készíteni? Hát szerintem különösebben nem, hiszen feltehetőleg olyan motorolaj való bele, és te olyat raksz bele, ami belevaló, ami 4 évszakos, tehát télen is nyugodtan használható, tehát nyilván térre sem kell bele másmilyen motorolajat rakni. A gumik azok, hogyha nem hóban, meg jégen akarsz menni, akkor ugyanazok a gumik nyilván jók, amiket egész évben használsz. Arra mindenképp érdemes odafigyelni, hogy az motornak az akkumulátora jó állapotban legyen, hiszen télen nehezebb az indulás, meg egyébként arra is, hogy például az indító kábelek csatlakozásai megfelelők legyenek. Nekem volt is gondom ezzel kapcsolatban a motorommal. Ez egyébként jellemzően Ducati betegségén az indító kábeleknek, tehát az akutól az önindító, meg az indítórelé felé menő kábeleknek a cseréjével, illetve kiegészítésével oldottam meg ezt a problémát. So I go back home. A lényeg, hogy mivel hidegben nehezebben indul a motor, fontos, hogy a kábeleknek az érintkezése rendben legyen, fontos, hogy az akku fel legyen töltve, fontos, hogy az akku jó állapotban legyen, hogy üzembiztosan induljon mindig a motor hidegben is, amikor kell. Úgyhogy szerintem ennyi. Ahogy a videó elején is mondtam, szerintem nem kell motoros szezonban gondolkodni. Én azt gondolom, és most is így cselekszem, és ezentúl is így fogok, hogy amikor olyan az idő, akkor megyek, függetlenül attól, hogy milyen évszak van. Nyilván, amikor hideg az út, akkor óvatosabban kell közlekedni, de tulajdonképpen ennyi. Én arra biztatok mindenkit, hogy menjetek ti is, hogyha van motorotok, hogyha meg nincs motorotok, akkor vegyetek, mert motorozni baromi jó, és sosem késő elkezdeni. És szokás szerint, hogyha ez a videó hasznos volt a számotokra, akkor kérek egy lájkot a videó alatt, iratkozz fel, ha még nem vagy, mert motoros tartalmak is jönnek, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!